Srácok, én Levi vagyok. Én Bence, és a mai videóban Kosártrükköket mutatunk, és cseleket. Abból is a egyet, de... Na, kezdjük. Én kezdem. Az első egy elég egyszerű, ez esően se látni. Mindegy, ez most félresikerült egy kicsit, most visszajön. nekem a trükk, vagyis ez egy csel. És most Levi jön. Ez a trükk, és a mostani trükköm ugyanolyasmi lesz, mint az előbb a Bencé, csak ez a kisebbeknek. Igen, van. És hát most bocsánat, hogy nem... A jó percről. Nincsen benne. De ezért mondtam, hogy ilyenkor... Skacok, amúgy nem baj, hogy ezt a trükköt nem tudjátok meg. Mert én se tudom annyira jól, de igyekszek megmutatni nektek, mert még nekem is gyakorolnom kell. És ennyi lenne ez a trükk. Nem Most egy csel, amivel el tudod venni az ellentétet, akkor megindul, és rögtön beérünk dobni. És tudom, hogy így most lépésem volt, meg talán nem tudom biztosra, hogy kétszerindulás se. De persze, ezt ti jobban fogjátok tudni. Például, ha iskolában kosármeccseztek, mert a kint is lefújják, és akkor... Igen. Nekünk itt most egy bíró, mert most csak kaputatunk, és így. És ehhez nem igazán kell bíró. És most az utolsó trükköm. És ez lenne az én utolsó trükköm. Persze én ezt amúgy simán kivettem volna, most csináljuk meg utoljára úgy, hogy ki is tudom védeni. Nem.